Sziasztok! Én Panyog, és ma a Family Farmot fogom nektek bemutatni. Ez nem új játék, ha jól tudom. Bocsánat, hogyha ez jön ki, mindig elugrál az internet. Kibírjuk. Na, és el is mondom gyorsan, hogy kell játszani. Na, van egy farmod, és ezt kell növeszteni, ilyen vásárt csinálni, német, nem tudjátok ezt most, és tudtok ültetni, állatokat venni, nos, ja. Meg embereknek főzni is, ugye nekem már van itt egy főző, ez csak 12 szinten lehet elérni. És itt van, hogy miket lehet csinálni, kávé, meg cappuccino volt. Ilyen vaj, meg ilyen tajtaj, ami nem tudom micsoda. Ilyen cukorkásot, meg ilyen, nem tudom. És akkor itt lehet ezt nagyítani, és akkor itt láthatjuk lent. Oda megyünk a farmunkhoz. Ott az egy kicsi balon. Nézzétek meg csak. Ó. Nem mutatom nekem milyen állat. Van egy birka. Mércskék. Boci. Szépen csinált tejet. Bárány. Nyuszi. És 10 tyúk. Oké. Na, és itt van, hogy mikor lesz kész. És itt van egy ilyen kis picikét növeszt rajta, csak hát van belőle. És itt vannak a fáim, ugye azt is lehet, nem mondtam, hogy ez nem zöld még. És akkor itt láthatjátok lent, nekem nincs mindegyik meg, mondjuk ez meg ez még nincs. Na, és itt van, hogy itt pénz nélkül tudtok ilyen helyeket lerakni, ahol rá tudjátok rakni a búzát, meg mindenféle. És a következő az egy ilyen köves blokk, és akkor nekem még nincsen meg sok, csak ez. Ezt már nem tudom mikor lett. Ez szerintem ez 15 szinten van, de szerintem víz. Szerintem. Ez jön víz, tovacska, nem tudom. Tovacska. Ezzel fel tudjátok szedni a földet, ezt. Vagy a utat, amit ti csináltok. És ez a kérdőjelet, ezt én sem tudom még. És ez meg ilyen mutató, hogy mik vannak neked, nem nagyon jöttem rá mindenre. És itt van ez a kicsi bolt, amivel beléptek, és itt lehet találni mindent. Itt van, hogy ami van ilyen virágok, fák, állatok, gépek, vagy masinák, nem tudom, és hogyan akarjátok kívülni. Szerintem egy ilyen díszek? Jó tudom? Nem tudom én ezt most nagyon, mert nem foglalkozom a díszekkel. Ezek ilyen házak szerintem. Ez nagyon kell. Yes! Igen! Ez is megy oda. De! De jó, ezt ide rakjuk. Mondom, ezt ide rakjuk. Nagyon jó. És akkor... Ja. És megcsináljátok a farmotokat, ahogy nektek tetszik. Szóval én így csináltam meg, hogy ott van a welcome, hát a puzza közepében. És
És itt van a kenyér, ilyen gép. Van egy ilyen távol, hogy milyen szeretnél csinálni. És ez egy ilyen pörgető, amit azt is venni kell. Nos, ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot, és ha szeretnél még látni ilyen videókat, hogy játsszuk ezzel a Family Farm-mal, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozz fel csatornámra. Sziasztok!